a Balneári Alapuda egy mára elhagyatott gyógyfürdő komplexum Spanyolországban, Barcelonától légvonalban alig 30 kilométerre az El Llobregat folyó partján. Ez most nem illeszkedik az utazásunk idővonalába, tekintve, hogy pár héttel ezelőtt jártunk itt, viszont az egyik legnagyobb urbexes élményem volt ez, a horvát Alcatraz, a Goli Otok meg a Sveti Gurgör után. Éppen ezért úgy gondoltam, amíg friss az élmény, addig készítek róla egy videót. A környékbeli hegyekben az 1700-as években volt pár földrengés, amelynek eredményeképpen az El Llobregat folyó mellett 1775-ben a föld alól egy forrásból termálvíz tört elő. A 32 fokos vízről kiderült, hogy nagyon magas a nátrium és kén tartalma, ezért jótékony hatással lehet az emberi szervezetre. Végül 1818-ban kezdték el használni a vizet gyógyászati célokra. 11 évvel később, 1829-ben egy Salvador Garriga de Esperguera nevű környékbeli tehetősebb ember megkapta az engedélyt, hogy fürdőt építsen két épülettel a folyó mindkét oldalán. A lendület nem sokáig tartott, 1831-ben pénzügyi problémák miatt Salvador Garriga öngyilkos lett. Ekkor testvére vette át az építkezést, és két partnerrel együtt 1834-ben sikerült befejezniük és üzembe helyezniük az épületeket. Ezek viszont rendkívül alacsonyan, gyakorlatilag a folyó szintjén helyezkedtek el. Ennek eredménye az lett, hogy a folyamatos áradások először csak megrongálták, 1843-ban azonban teljesen tönkretették az épületeket. Erről az időszakról egyetlen fennmaradt kép sincs a fürdőről, márha készült róla egyáltalán. Később, 1845-ben az egész területet megvásárolta egy Antoni Puedas y Mañas, aki a létesítmények felújítását és menedékház építését tervezte, de ebből végül semmi nem lett. Közben a Llobregat folyón 1858-ban egy hidat kezdtek építeni, hogy Esperguera faluból el lehessen jutni a mára már nem is létező Lapuda faluba. Kicsivel később, 1870-ben aztán újra elkezdődött az építkezés. Ekkor a ma is álló és látható komplexumot húzták fel. Először csak egyetlen főépületet, amely maga a fürdő volt. Így kezdetben a fürdővendégek, egészen pontosan Barcelona burzsóáziája a pár kilométerre lévő Olesa de Monsterrátban szállt meg a Hotel Goriban. Majd az idők során többször is kibővítették a fürdőt, mire elérte végleges formáját. Mindenféle egyéb kiszolgáló épületet, hotelt, raktárat, étkezőt meg konyhát építettek köré. Az 1920-as, 30-as évek voltak az aranykor. Később aztán az egész már inkább amolyan szanatórium jelleget öltött. Különféle betegségeket is kezeltek itt, mint például a pikkelysömör, az ízületi gyulladás és egyebek. A spanyol polgárháborúban még kórházként is funkcionált. A fürdő eddigre úgy felfutott és akkora hírnévre tett szert, hogyha minden igaz, még II. Erzsébet királynőt is kezelték itt bizonyos betegségek miatt. Egyszerűen elképesztő, milyen állapotok vannak itt. Ezt nézzétek meg! Gyakorlatilag az összes emelet össze van szakadva, mindenhol lyukas a tető, meg hát ez a törmelék, tenger mindenhol. Nagyon durva, de azt kell mondjam, hogy urbexes szempontból egy igazi csemege ez a hely. Nagyon tetszik idáig, pedig még csak most kezdtem bele. Isten, gyerekek, ezt az egészet már tényleg csak a Szentlélek tartja össze. Nem tudom, mennyire adja ki a videó, hogy ez a lépcső, ez erre jobbra teljesen lejt, hogy ezt én már el sem vállalom, mert még mondjuk oda bementem volna szétnézni szívesen, de én erre egyszerűen nem merek már rálépni, mert szerintem gyakorlatilag úgy, ahogy van, összedől, meg leomlik az egész, főleg miután mutatom, hogy
ott alá is van dúcolva, de hát... Szóval... ezek az állapotok. Leveszem nagy látószögre, hogy jobban látszik. Itt például már le is omlott valami, mert látszik, hogy ez a dúcolás, ez már semmit nem tart. Ez a hely, ez konkrétan egy kész életveszély, úgyhogy láttam ott a leg... Hoppala! Jaj, drága jó Istenem, már esküszöm, az ittem rám hullik valami, de nem. Szóval olvastam a leírásokban, hogy nézz rendesen a lábad elé, hát igen, nézz a lábad elé. A Llobregát folyó rendszeres áradása továbbra is állandó problémát jelentett a fürdő számára. 1958-ban aztán olyan szinten kilépett a medréből, hogy a pincét meg a komplett földszinti részt is elárasztotta. Az ár elvonulása után szinte mindenhol a plafonig ért az iszap, az épületet életveszélyessé nyilvánították és bezárták. 1964-ben aztán mégiscsak úgy döntöttek, rendbeszedik a helyet és újra megnyitják. Az eddigre amúgy sem kicsi komplexumhoz még hozzácsaptak egy éttermet is pluszba, így aztán teljes lett a szolgáltatások köre. Sokáig azonban ez sem tartott, a folyót ugyanis továbbra sem szabályozták, az épület köré meg semmilyen védvonalat nem húztak fel. Az 1970-es évek elején aztán jött egy addig soha nem látott méretű áradat, ami ismét elöntött mindent sárral meg hordalékkal. A fürdő sorsa ekkor végleg megpecsételődött. Ismét bezárták és mondhatni sorsára hagyták. 1990-ben eladták, és itt azért még felcsillant a remény, mert az új tulajdonosnak nagy tervei voltak vele. Szándékában állt újra üzembe helyezni a fürdőt, de a projektből végül semmi nem lett. Az épületeket ugyan teljesen kitakarították az újabb árvizek után, de ezek után semmi más nem történt. Ja, de mégis, a 2000-es évek elején a komplexum újra adásvétel áldozata lett, és hát szokták mondani, hogy a történelem mindig ismétli önmagát. Ugyanis az új, jelenlegi tulajdonos is nagy tervekkel állt elő. Ő amolyan wellness központ félét akart létrehozni belőle, de mint látható, ez meg is rekedt az akarás szintjén. Így néz ki kívülről az egész, és azért ez a nagy hangzavar, bár most pont nem jön semmi, mert hogy közvetlen itt az autópálya mellett található ez az egész. Ott mennek a kamionok, szerintem látszik ebből valami. Szóval elég jól észrevehető helyen van. Hát látszik is, mert szegény már elég rendesen áldozatául esett a vandalizmusnak, meg a mindennek. És egyébként valami leírhatatlanul büdös kényszag van itt, hogyha jártatok már ilyen termál fürdőben, akkor nagyjából tudjátok, hogy mi ez a jellegzetes szag. Minden esetre szerintem ez a helyszín, még be sem jártam teljesen, de már most elmondhatom, hogy az egyik legnagyobb urbexes élmény, amiben idáig részem volt. Na ezt nézzétek, itt vagyunk lent az alaksori szinten, ahol maga a fürdő volt. Áj, de rohadt jól néz ki ez az egész, egyszerűen tényleg leírhatatlan, annyira szép ez az épület, még így a legnagyobb pusztulat állapotában is. Várjál, leveszem széles látóra, itt talán jobb. És itt most már egyre elviselhetetlenebb a bűz. Várjál, visszateszem egyre, így. És itt hallok is valami csobogást, úgyhogy nézzünk csak itt szét. Fú, de büdös van. Aha, itt lesz valami. Ó, aszta. Ha. Igen, ezt nézzétek, itt van a termálvíz. Ott folyik el szépen. Aszta, de durva. Meg hogy milyen istentelenül büdös kényszagú. Hát ez nagyon király, de tényleg. Jól látszik ez a fehér ásványi anyag, vagy akármi, ahogy lerakódott. Várjál, itt van egy másik hasonló terem. Nézzünk ide be. Aha, itt már nincs olyan büdös, viszont itt éppen csak csordogál. Aztán, de nagyon jó. És akkor itt is, itt a másik része a fürdőnek. Na nézzünk itt szét alaposan.
Véleményem szerint itt lehettek az ilyen privát szobák, nevezzük annak, mert ha megnézitek, akkor itt vannak leválasztva ilyen kis helységek, csempészve meg minden, és azért gondolom, hogy itt ilyen kezelések folyhattak, mert ide is például, ha benézel, akkor ott látszik egy kád. Itt meg konkrétan egy ki van műtve, és csak ide be van dobva. Szóval emiatt gondolom. Ja, itt egy darab az eredeti járólapból, és ennyi. Még, ha minden igaz, akkor itt volt még lefele egy szint, de hát ide már nem kell lemenni, az látszik. Mondjuk lenézhetünk, viszont ami feltűnik, hogy mennyi hordalék van itt, és ezt majd mindjárt megmutatom, mert itt kívül, között az épület, meg az autópálya között van egy folyó, és hát gondolom, hogy az egy párszor megáradt, aztán ide rendesen behozta a szutykot. Minden esetre egészen elképesztő ez az egész, ahogy kinéz. Tudom, ezt mondtam már egy párszor, de higgyétek el, ez egyszerűen nagyon bitang. Ez a másik oldali szárny is nagy valószínűséggel ilyen privát kúráknak a helye lehetett, mert ide is, ha benézünk, akkor mindenhol itt vannak ezek a kádak. Hopp, itt pont nincs. Itt ismételten, illetve tessék, itt is itt van egy. De ami nekem itt sokkal jobban tetszik, az kérlek szépen ez. Tehát, hogy ezek a hatalmas, szép nagy oszlopok még mindig megvannak, még mindig állnak, bár már ezeken is azért elég durván látszódnak repedésnyomok. Minden esetre tényleg pazar az egész. Még most annyit akarok csinálni, mert hogy ha ott elnézel a végére, onnan nincs tovább, az ott egy zárt ilyen terembe fut bele. A másik szánynál viszont még láttam ilyen zuhanykabin féléket, még azokat akarom megnézni. Hát ha ott még találok valamit, és akkor lassan ki kéne menni a külső oldalára. Itt vannak ezek a zuhanykabin akármik. És... Á, na hoppá, ide néz! Aha, megvan. Ó, itt a kijárat. Itt a folyó. Na, a zuhanykabinokra azért még vessünk egy pillantás, bár nem is vagyok benne biztos, hogy ezek azok voltak, de mindegy, itt túl sok érdekesség nincsen. Menjünk, nézzük csak meg kívülről ezt az egészet. Nézd csak, itt egy lépcső lejárat. Itt pedig akkor maga a folyó. Illetve megint rohadt erős kényszag van. Úgyhogy innen jön, várjál, nézzünk be ide. Mi van itt? Ah, na ezt nézd meg! Itt folyik el a termálvíz. Ez de jó! Na ez viszont egyáltalán nem olyan meleg, mint amilyenre számítottam. Szerintem ez ilyen, hát nem akarok hülyeséget mondani, de ilyen 25-6 foknál biztos, hogy nem melegebb ez a víz. Cserébe jó, büdös. Olyan irthozatos kényszag van, hogy az... Hey! De hát ez ilyen. Ha már megtaláltam itt ezt a lépcsősort, akkor battyogjunk fel rajta, aztán meglátjuk, mi vár ide fent. Remélem valami teraszféle, amin aztán ott normálisan végig lehet menni. Hopp, hopp, hopp. Mégsem, mert hogy visszajutottam ugyanide a bejárati részhez. Tessék, ez a látvány fogad itt minket a fő épület részben. Ezeket a gerendákat már láthattátok előzőleg, mert nem is olyan régen ott álltam abban az ajtóban. És
a szél itt dübögtet valamilyen ajtókat, meg ablakokat, az előbb is úgy beszartam tőle, mert hát igen, itt ahogy elnézitek, hogy mondjam, túl sok nem kell ahhoz, hogy az ember rádöljön, az egész hóbele van, úgy, ahogy van. De menjünk és nézzünk itt szét. Őszintén szólva, túl sok izgalmasat ez itt nem tartogat, viszont nézzük meg egy szobát, ha már itt vagyunk. Itt mutatom a kilátást, mert innen tökéletesen látszik az autópálya, meg a folyó. Jó, és akkor most, hogy ez megvan, akkor tessék egy valamikori WC vagy zuhanyzó. Mindegy is. Azt mondja, hogy itt egy másik helység, ahonnan szintén még tovább lehet menni egy másikba. És hát ez nagyjából ennyi. Na, ha már így mászkálok, akkor nézzünk itt le a pince részbe, mert hogy sikerült ide is lebotorkálni valahogy. Hát hely az nem sok van, de megpróbálok itt átslisszolni. Hopp, ez az. Várjál, kell lenni fog egy lámpa. Tessék. Hát ez a pince nem egy nagy szám, tulajdonképpen pár darab szétvert ajtón meg ablakkereten kívül nincs itt igazából semmi más, és ott egyébként abban a sötét részben véget is ér. Itt is még néhány ajtó az előbb, ahogy bejöttem, úgyhogy ez sok izgalmat nem tartogat. Az egész környék az enyészeté, meg hát nyilván, ahogy az lenni szokott a vandáloké. Nincs se elkerítve, se őrizve, így csak az nem tesz benne kárt, aki nem akar. Mondjuk graffitiből azért van néhány egész jó képességű is, nem csak ilyen krix-krax tegekkel van tele. A felvétel készítése közben is jöttek emberek szájat tátani, de amint kiégtem, az, hogy egyszer csak kopácsolást hallottam az egyik helységből. Komolyan nem akartam hinni a szememnek, hogy emberünk egy vésővel meg kalapáccsal felfegyverkezve veri fel a maradék járólapot. Mondjuk ez azért durva, bazd meg, hogy valaki ide jön, és akkor elkezdi kalapáccsal felverni a maradék díszkövet. Így megkérdeztem már Jóskát egyébként, hogy te tulajdonképpen mi az anyádat csinálsz itt, majd, hát hogy is mondjam, látszott, hogy megzavartam valamiben a lopásban, és nagy duzzogva arrébb állt, de ez... Szóval tényleg ez egyszerűen mindennek a legalja, bármint látható túlnesékel azért nem járt, mert ez egyszerűen csak eltörik, tehát ez nem lehet felszedni már a földről. Úgyhogy látszott, hogy nagyon szomorú volt, hogy hát ez most nem jött be. De nagyon nem hatotta meg a számon kérésem, mert pár perc múlva hallottam, hogy egy másik teremben tovább kalapál. Nem is tudom egyébként, hogy mi a nagyobb szégyen, az, hogy ezt a szuper helyen lévő parádés fürdőt hagyták tönkre menni, vagy hogy tényleg vannak ekkora tűrhő paraszt emberek, akik ilyen pofátlanul képesek itt nekiállni, bontani és elhordani mindent. Bár ez még mondhatni semmi, tekintve, hogy pár évvel ezelőtt óriási botrány volt abból, hogy egy éjszaka alatt 80 ezer euró értékben ellopták innen az összes maradék vasanyagot, meg egy 1924-ben készült liftet is. Mondhatni, a recycling matadorok elemükben voltak. Jelenleg befektetőket keresnek az épület rehabilitációjához, hát őszintén nem tudom, lesz-e olyan őrült a tulajdonoson kívül, aki ebben még bármiféle fantáziát lát, de ki tudja. Én minden esetre imádtam minden percét az itteni bejárásnak, óriási élmény volt ezt a helyet felderíteni. Egy az, hogy tényleg hatalmas az egész, így aztán van is mit nézni, meg fürdő mi voltából adódóan azért ilyennel ritkán találkozik az ember.
Mára egyébként az ilyet, hogy bútor meg társai, azt nyugodtan el lehet felejteni, gyakorlatilag már minden tényleg le van kopasztva, és amit csak lehetett, elloptak meg elhordtak. Ettől függetlenül így is hatalmas élmény volt, és azt kell mondjam, hogy ide egyébként bármikor visszamennék még egyszer. Ennek a bejárásnak tehát itt a vége. Nagyon szépen köszönöm, hogyha megnéztétek idáig. Ha tetszett, akkor ne felejts el lájkolni, feliratkozni és kommentelni. És hát ezzel a látvánnyal búcsúznék itt tőletek, innen a harmadikról. Szevasztok!